Sziasztok! A szokásos angol mondat után mindjárt folytatom magyarul. Hello everybody! If you'd like to hear this message in English, you can check out the time code listed underneath the video and skip right to it. Üdvözöllek benneteket! A mai alkalommal 2010. október 4-éig szeretnék visszamenni egy kicsit időben és beszélni arról a napról, illetve a tapasztalatairól, ahogyan én láttam és megéltem őket. Gyanítom, hogy emlékeztek rá, vagyis hogy tisztában vagytok vele, hogy melyik napról beszélek, hogy ez a devecseri katasztrófának az időpontja, amikor valószínűleg többeteknek is, vagy szinte mindenkinek van egyfajta emléke arról, hogy mit csinált aznap, hogyan értesült a hírekről. Én is megosztanám veletek, hogy ez hogy történt az én életemben, illetve teszem mindezt azzal a felvezetéssel, hogy ezzel szeretném megköszönni azt az áldozatot, illetve értelmessé tenni sokkal inkább mondjuk így azt az áldozatot, amit az a 10 ember az életével hozott, hogy mi azt a tanulságot ma összegezhessük, amit én megosztok veletek, és hogy a jövőben ne így cselekedjünk. És én ennek kapcsán egyébként nem a marról beszélek. Az is fontos, de én azt gondolom, hogy itt, és mindennek kapcsán az embernek elsősorban magával kell foglalkoznia, hogy ő mit, miért csinál. Én amikor ez a katasztrófa megesett, akkor az emberekkel ellentétben nem azzal foglalkoztam, hogy a mal felelősségét tárgyaljam, mert úgy voltam a dologgal, hogy bárki, akit kritizálni szeretnék, abban az emberben látnom kell önmagamat, illetve minimálisan egy korábbi önmagamat. Tehát a MAL vezetői kapcsán is én bármi rosszat akarnék gondolni vagy mondani róluk, akkor figyelembe kell vennem, hogy az én életemben ugyanúgy jellemző volt, akár helyenként még jellemző a halogatás. Tehát ez egy olyan emberi tulajdonság, ami ehhez a katasztrófához vezetett, ami bennem is fellelhető. Tehát amíg az elsődleges feladatokat nem végeztem el, és az pedig a sebekgyógyítás, az emberek segítése, addig nincsen jogom azzal foglalkozni, illetve teljesen feleslegesen is teszem, hogy azzal foglalkozom, hogy mások milyen hibát követtek el. Úgyhogy én amikor ez az egész esemény, erről értesültem, hogy mi történt, akkor egy nagyon kedves barátom éppen nálam volt szabadságon, Vas megyében voltunk, és hát a barátaim néha járnak így, hogy szegényemmel közöltem, hogy azt hiszem, hogy nekem Devecserben a helyem. És ez egy kicsit olyan érzés volt számomra, amikor a Katrina kapcsán az államokban is megéltem egyfajta tehetetlenséget, és akkoriban a férjemmel az államokban sokat beszéltünk róla, hogy mit tudunk tenni. Én ott az amerikaiaktól egy óriási, hatalmas, csodálatos összefogást láttam, hogy tényleg lelkek egymásra találtak és együtt gyógyultak. És én bennem egy ilyen vágy élt aznap, hogy nem volt pénzem, amit felajánlhattam, nem volt bármi olyan, ami eszembe jutott, amivel rendelkeztem, ami segíthetett volna ezeknek az embereknek, és arra gondoltam, hogy mi segíthet nekik a legjobban. Hát annyira elkeseredett, amikor elkeseredett az ember, akkor valójában egy segítő kézre, egy ölelésre vágyik, hogy gyógyulni tudjon, hogy megnyugodjon a lelke. És én fogtam magam és lementem, hogy ez a gyógyító ölelés legyek az emberek számára. És hát amivel szembesültem, az valójában röviden úgy jellemezhető, hogy srácok, biztosak lehetünk benne, hogyha bármi történik a világban, itt Magyarországon vagy a nagyvilágban, egyet biztosan tudhatunk, senkire nem számíthatunk. Tehát konkrétan a szomszéd nem köszönt be, nem kopog be, hogy mi van velem. És itt természetesen arról is szó van, hogy a szomszéd ugyanolyan bajban volt, de hogy én itt a szomszédok alatt magyarokat értek. Hogy a magyar ember inkább a számítógép előtt, bocsánat, de mocskolódik, mint hogy megmozduljon benne az a vágy, hogy elképzelje, hogy ha én ilyen helyzetben lennék, mire vágynék, és hogy oda menjen, és hogy ezt megtegye másoknak. Most én, amikor odaérkeztem, akkor azt tapasztaltam, hogy olyan káosz volt, hogy valójában egyik helyről a másikra küldtek, helyenként olyan szemmel néztek rám, hogy én már azon csodálkoztam, vagy azt vártam, hogy mikor készítenek rólam fényképet, hogy ki fiaborja vagyok, és mit keresek itt segítő szándékkal. Mert végül arra jutottunk, arra a következtetésre, hogy elindulunk az utcákon, és egyszerűen bekopogunk az első házba. Hát a legelső házba, ahogy bekopogtunk, azonnal azt mondták, hogy bizony jól jön a segítség, és én ott rengeteget tanultam. Az ember a szükség esetén, katasztrófa esetén, amikor nagyon nagy baj van, akkor tényleg összeszedi mindenét, minden tudását, minden erejét, és menti magát, meg menti, ami menthető. És nekem az, hogy ebben az élményben részem volt, gyakorlatilag más kárán
én olyan szerencsés voltam, hogy tanulhattam, hogy ezt hogyan csináljuk, ez egy nagyon fontos élmény volt az én életemben. És ezek a helyi emberek megtanították, hogy hogyan tudunk összefogva, láncot alkotva, egymás kezéből kivéve a munkát tényleg ott feltakarítani. Elképesztő munka volt, elképesztő, nagyon fáradtságos, tényleg estig dolgoztunk. És aztán a következő héten, ahogy a helyszínre érkeztem, azt tapasztaltam, hogy olyan szempontból már szervezettebb volt a dolog, hogy mondjuk a katasztrófavédelmisek egységekbe osztották az önkénteseket, de hát sokra nem mentünk vele, ugyanis olyan képtelen feladatok elé állítottak minket, ami helyenként veszélyes is volt. Tehát, hogy mi csoportosan húzzunk ki egy drótkerítést a vörösiszapból, tépjük ki a földből. Hát, megmondom őszintén, hogy örülök neki, hogy feladtuk elég hamar, mert nem szívesen estem volna ott bele a vörösiszapba, és más se láttam volna, hogy ez történik vele, nem szívesen. A kert végében levő farrönkök, hatalmas farrönköket, banális módon a kert elejében vagy a ház elejében levő konténerekbe egyenként karba fogva kellett cipelnünk. És amikor azt felvetettem, hogy esetleg a múlt hetiekből tanulva én azt javaslom, hogy adjuk egymás kezébe, alkossunk sorfalat, akkor valószínűleg azért is, mert nő vagyok, azonnal leintettek, hogy hát erre nincsen szükség. Úgyhogy jobb hiány, amikor már a 15. kört megtettem így, és tényleg fáradt voltam, bár nem vagyok egy gyenge gyerek, akkor az előttem lehajoló embernek így fogtam magam és szóltam, hogy add csak ide, és az ember így hirtelen impulzusból ugye mit van mit tenni, azonnal adta a kezembe a farönköt, én pedig adtam tovább. És képzeljétek el, hogy egy percen belül állt a sorfal, és egy percen belül azt hallottam, hogy emberek ismételgetik, hogy maguk között beszélek, hogy hú, milyen gyorsan megy most a munka. Hát ugye. Ugyanezt történt a vörösiszap lapátolásával is. Lapátoljuk a vörösiszapot, és 15-20 lépésnyire rakjam bele a konténerbe azt, amit egy lapátba cipelek. Javasoltam, hogy talicskázzunk, ahogy tanultam előző héten a helyiektől. Nincs itt szükség talicskára. Jó, hát mondom, mindenki úgy dolgozik, ahogy szeretne, én azért hozok magamnak egy talicskát, mert mégis legyen értelme. Egy pillanat alatt mindenki talicskával dolgozott. Szóval azt vettem észre, hogy tökéletesen működik, hogyha az ember élen jár, és teszi azt, amit ő helyesnek ítél, meg célszerűnek, akkor azért úgy köré idomulnak ezek a dolgok. De mi mit tartottunk helyesnek? A szokásos dolgot. Legjobb esetben felajánlok egy kis pénzt, elutalom, és aztán haragszom azokra a segélyszervezetekre, akik tényleg káosz idején ugyanolyan nehezen mozdulnak meg, és szerveződnek, mint ahogy bárki más, mi is tennénk. Fenntartjuk a jogot, hogy mi haragudhatunk rájuk, hogy ezeket a pénzeket nem juttatták el azoknak az embereknek, akiknek mi szántuk. Most én nem tudom nektek elmondani, hogy hány ismerősömnek mondtam, hogy ne utaljatok. Ha bármi pénzetek van, akkor menjetek oda, és a helyszínen kopogjatok be az első ajtón, és nyomjátok az emberek kezébe a pénzt. És garantálom nektek, hogy csodálatos élményben lesz részetek, életre szóló kapcsolatokat köttök. Na most akkor én nagyon sok kritikát kaptam a saját barátaimtól, mondván, hogy Csernobilba is sokan hősi halált haltak. Az én tapasztalatom az az, hogy azóta névnapomon érkezik egy kedves üzenet a devecseri második családomtól, és időnként kapok egy beszámolót arról, hogy azóta hogy változott meg az életük, hogy állnak talpra, és nekem ez egy nagyon fontos élmény, nagyon fontos kapcsolódás. Én azt gondolom, ha többen lettünk volna így, akkor Magyarország lelke most egy kicsit egészségesebb lenne, közösségi összefogás terén mindenképpen. De így, hogy ez történt, és így, hogy ezt így kezeltük a saját határainkon belül is, én azt gondolom, hogy a minimális tanulság, amit le kellene vonnunk következtetésként, hogy bizony nem tudunk összefogni. Tehát lehetünk nagy bajban, akkor is valahogy túlságosan erősen él bennünk ez az elkülönülés, hogy szerencsére ez engem nem érint. És srácok, ezt nagyon meg kéne változtatnunk. Úgyhogy erről a témáról fogok még beszélni, Devecser kapcsán most ennyit akartam veletek megosztani. Sziasztok! Hello everybody! Today I would like to give you a short overview of my experience dealing with catastrophe. Namely, a catastrophe that happened in Hungary 2.5 years ago in October, when they call it a red sludge, a toxic red sludge that was released out of an accident that happened at a plant, and it just literally flooded
entire villages in Hungary. 10 people died as a result, 150 were injured, and I would like to dedicate this video today to those 10 people who sacrificed their lives. So today we can talk about the lessons that were learned, and tomorrow we can do this better, or why not start it today? So let's think about it. What I experienced in those cities was complete chaos, and to be honest, the fact that I went there personally, the fact that I felt compelled to be involved was exactly because of the example that Americans showed me during the time of Hurricane Katrina while I was living in the United States. I couldn't not go. I had to get in my car, go to the place and check out how people were coping with everything, check out to see if I could be of help. And it was very difficult to help. People who were handling the issue, people who were there to deal with catastrophe and to deal with catastrophe in general at any time were just not prepared at all. They didn't know where to send us, they didn't know what to tell us, so the best we could do is we went from house to house, knocked on the door and asked people what they needed. And I learned from the locals there how to cooperate, how to work together to save whatever is left, save lives, save hope, really. And it was devastating. I kept going there for 4 weeks, and I watched how the work became a bit more and more organized, yet lacked some serious cooperation throughout the whole month while I was going there. What I learned the first week from the locals, I tried to apply the second week when I was put into a firefighter unit to be doing the cleaning work, and I tell you, they were doing such nonsense cleaning work that at times I recommended a few things like, okay, why don't we, line up and just hand each other, big pieces of wood and everything that we were trying to recover from the mud. And they said, oh, no, there's no need for that. I imagine it was probably because I'm a woman, or, that was probably part of it. But they just refused everything that made sense. So I decided to, knock on the shoulder of the person who was standing in front of me reaching for a piece of wood, and I just said, come on, hand it to me. And I handed it to the person standing next to me, and within a minute I could hear people saying, wow, this is going very fast, this makes sense. Same thing with shoveling the mud. We were supposed to carry the shovel some 20-25 feet and put it in a container. Very heavy, very physical work. And so I recommended, why don't we team up? Why don't we, try to fill a bucket or whatever. I don't know what that piece of tool or equipment is called. So why don't we fill up a bucket and empty it, in batches? And of course they refused to do it. So I decided to do it myself. I'm like, well, at least I make it easier for myself. And within a minute, again, people were doing the same thing. So bottom line is, what I want to tell you guys here is, and you are better at this, I think, in the US. Whenever there is catastrophe, we need to learn to knock on the door and make sure that the neighbors are okay. And we need to start putting ourselves in the position of those who are hurt and injured, and imagine what it is like, and try to be there for these people. And I will be talking more about these experiences in the upcoming videos, so we can become better at handling catastrophes. We can be more prepared. But for now, this was my introduction, my way of thanking those 10 people to give us this opportunity to talk about these very serious issues. So if you have any experience coping with catastrophes, any experience trying to work together with people to rescue a situation, make a situation better or save lives, please do share your story with us, either by sending me an email or by posting your comment underneath the video.
I appreciate your attention, and I'll be back shortly with another message. Take care, you guys. Bye-bye.